Sziasztok! Megnézzük, hogy a vala szeretett kedves, ő vele most mi van. Mi van ezzel a személlyel, akit régen szerettetek, lehet, hogy együtt éltetek, lehet, hogy csak egy kapcsolat volt, lehet, hogy hosszabb volt, lehet, hogy rövidebb volt. A lényeg az, hogy most nincs az életedben ez a személy. Az is lehet, hogy energetikailag sincsen már az életedben, de meg lehet, hogy például egy összeköttetés azért még van köztetek. Ez mindenkinél másképp lehet. A lényeg az, hogy most egy exet nézzünk meg, hogy mi van, mit lehet őróla tudni, mi van vele most. Lássuk, mi az, amit róla most lehet tudni erről a régebbi szerelemről. Ő vele mi van most, mi az ő jelenlegi helyzete. Úgy tűnik, hogy neki van most egy nagyon fontos feladata, életfeladata, mondhatnám így is, egy nővel. Egy olyan nővel, aki fontos a számára valamilyen szempontból, de mégis valahogy ez egy féltékenységen, félelmeken alapuló kötődés, és ő most ebben a szituációban van. Lehetséges, hogy van itt ebben a viszonylatban, ezzel a nővel való kapcsolatában van gyermek, vagy ő a gyermeke például ennek a nőnek, vagy pedig tehát egy olyan hármas kapcsolódásról is lehet szó, ahol mondjuk a valaha szeretett kedves, ez a nő, a gyermek, tehát hogy egy ilyen olyan hármas kapcsolatról is lehet szó, amikor nem egy kívülálló a három személy a kapcsolatban, hanem ők maguk, akik úgy valamilyen módon egybe tartoznak, és nekik van most valami nagyon fontos feladatuk egymással. És nekem úgy tűnik, hogy ez tényleg sorsfeladat. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a féltékenység, megtudhatunk-e erről valamit. Megtudhatunk-e erről a féltékenységről valamit? És az özvegyasszonyra is kérnék szépen. A féltékenységre az jött ki, hogy tehát szerintem ez egy olyan hármas kapcsolódás, amiben három különböző személy vesz részt, ahol ez az ex az egyik, és között a három személy között elég nagy a konfliktus. Elég gyakori, elég nagy, mert ez az ex, ez a régi szerelem, ő nagyon szeretné, hogyha itt változnának, javulnának a dolgok, vagy megszűnnének ezek a veszekedések, ami
hát nem tudom, hogy miből ered, viszont azt látom, hogy aki ebben a női szerepet játsza, ebben a kapcsolatrendszerben, ő felé olyan, minthogyha egy ilyen hazug szerelmet, vagy szerelmet hazudna valaki, lehet, hogy ez az ex, vagy a gyermek szerepét betöltő, nem tudom ezt így most konkrétan, de minden esetre ennek a nőnek biztosan nem mondanak igazat, mert ilyen hazugsággal álcázzák a kevés érzést, a kevés szeretetet, a kevés dolgot, és ez így nagyon átverősnek tűnik én nekem, és ez csak alátámasztja, amit az előbb mondtam, hogy ők most itt hárman egy nagyon nehéz karmikus feladatot, sors feladatot oldanak meg, hogy milyen hatékonysággal azt nem tudni, de láthatólag nem kellemes az ő jelenlegi helyzetük. És akkor megnézzük azt, hogy egyébként ennek a szeretett személynek mi jár a fejében. És bár a férfi személy jelölőt raktam ki, de ha nálad ő nőt jelent, akkor kérlek, helyettesíts be. Tehát mit lehet tudni ennek a valaha szeretett személynek a gondolatairól? Mit tudhatunk meg, ő mire gondol, úgy általában véve? Milyen gondolatai vannak neki általában véve? Milyen gondolatai vannak? Úgy tűnik, hogy ő egy múltbeli találkozáson gondolkodik sokat, és reménykedik abban, hogy azok a tényezők, azok a körülmények, amelyek őt sok mindenben is akadályozzák, azok, ha megszűnnek, akkor utána újra föl lehet ezt a találkozást, ezt föl lehet eleveníteni, és mert egyébként semmilyen módon nem elégedett a jelenlegi helyzetével, se lelkileg, se anyagilag, semmilyen módon nincs megelégedve azzal, ami éppen most körülveszi, de akkor erre a kevés pénzre kérnék még kiegészítést, hogy milyen plusz információt kapunk ezzel kapcsolatosan. Mi az, amit erről tudhatok? Hát igen, amit mondtam, tehát hogy semmilyen az életének semmilyen szegmensében nem elégedett azzal, ami van, sem az otthonában, sem az érzelmeiben, mert ugye itt a veszteség és a szerelem az érzéseknek az elmúltát, vagy az eltűnését, a hiányát mutatják. Tehát ez abszolút azt, amit mondtam, azt támasztja alá, és akkor az ellenségre is kérnék még. Hát, ha egy gyermek is van a képben, akkor lehetséges, hogy ő az, aki olyan akadályokat gördít ez elé a szeretett személy, a régi szeretett személyed elé, amitől kétségbe van esve. Ezt most szó szerint ezt érzékelem, hogy ő kétségbe van tőle esve, hogy olyan szituációkat hoz létre állandóan, amitől
nem tudja, hogy hogyan lesz. Ezért van benne a remény, hogy talán ez egyszer végre megszűnik. De lássuk, hogy a látogatással kapcsolatosan mit tudhatunk meg, milyen információt. Nagyon bízik a sorsban, hogy ez összejön, mint ahogy mondtam, tehát, hogy volt egy olyan kapcsolat, amit ő nagyon szívesen élt meg, és nagyon reménykedik ennek az újra létrejöttében, és itt megint az jön ki, hogy a sorstól várja ehhez a szerencsét, hogy ez megvalósuljon. És persze fél, hogy nem, meg hogy esetleg az, akivel itt találkozni szeretne, az nem biztos, hogy ő akar még vele találkozni, tehát ilyen félelmek és kétségek vannak benne, de minden esetre ez látszik itt a gondolataiban, és akkor megnézzük, hogy mit érez ő így. Hogyan érzi ő magát, milyen érzések vannak benne, hogyha ilyen körülmények között van, ilyen gondolati és ilyen kapcsolati rendszerben. Ennek az ex-nek jelenleg milyen érzések vannak benne, milyen érzései vannak úgy általában véve, milyen érzések vannak benne. És még egyet, meg még egyet. Az jött itt közben, hogy nem becsüli sokra már a múltját. Valahogyan azt a múltat érzékelem itt, ami őt a jelenlegi helyzetbe hozta, vagy tartja, tehát hogy a jelenlegi helyzetével összefüggésben érzékelem itt azt, hogy nem becsüli sokra ezt ehhez kapcsolódó múltat. Nagyon reméli egy ilyen váratlan fordulatnak a bekövetkezését, munkájában is, érdekes mód, és általános közérzetében is. Úgy tűnik, hogy azzal sincs valami nagyon jól meg, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a kevés pénz, mit tudhatunk meg róla bővebbet a kevés pénzről. Olyan, mint hogyha az otthonában szeretné, vagy arra vágyik, hogy lezáródjanak az otthon, tehát ahol ő most otthon van, ott azzal kapcsolatban a problémák, hogy legyen már vége, bármilyen módon csak legyen már vége. A katonatisztre is kérnék szépen. Hát itt ez most éppen nem azt mondja, hogy a munkájával kapcsolatosan, vagy pedig esetleg lehet azt, hogy szeretne egy olyan munkát, amit végre valóban szívesen, szívből, érzésből csinál, tehát hogyha itt konkrétan a munkájáról van szó. De az is lehet, hogy lehetséges, hogy egy olyan érzésre vágyik, amitől ő most távol van. Egy olyan, nem biztos, hogy személyt jelent, hanem lehet, hogy egy érzelemre vágyik, lehet például ez egy bizalom, lehet egy kölcsönös megértés, tehát, hogy
egy olyan típusú érzelemre, ami most jelenleg nem része az életének. De nagyon mély érzelem, és nagyon szerető és szívből jövő érzelem. És akkor még az örvendezésre is kérnék szépen, hogy azt arról mit tudhatunk meg. Hát igen. Megint az jön ki, hogy fél attól, hogy milyen irányba viszi őt el a sors, hogy mit tartogat még számára az élet, de vagy éppen ezért ő most megéli azt, amit lehet. Szeretne ő jobbat, szeretne ő szebbet, reménykedik abban, hogy vége lesz, de nagyon fél attól, hogy mit hoz számára a jövő, és ezt látom most az ő érzéseiben. De akkor megnézzük azt, hogy ha ti voltatok már valahogy együtt, akkor ő mit gondol rólad? Tehát gondol-e még rád? Tehát ez a valaha szeretett személy, ez az ex, mit gondol a nézőről? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Mit gondol a nézőről ez a személy? Lehetséges, hogy hirtelen szakadt meg a kapcsolatotok, vagy hirtelen különösebb minden előjel nélkül lett rossz, és utána valaki ugye kilépett belőle, ami számára úgy gondolja, hogy azért egy veszteséget jelent, egy lelki veszteséget mindenképpen, és valamilyen módon azért vágyik még vissza hozzád. De megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt ez a betegség. Mi ez a betegség itt? Mi ez a betegség? Lehet, hogy az okozta ennek a ti kapcsolatotoknak a megromlását, hogy feltűnt egy valaki más személy az ő életében, vagy pedig ami még lehetséges, más esetekben pedig az lehet, hogy veled kapcsolatban jött rá, hogy te többet jelentesz neki, mint amit ő gondol, és mint amit ő ebbe belelátott, vagy akart tőled, és ez késztette őt megfutamodásra. De úgy tűnik, hogy ő úgy gondolja, hogy mindenképpen nektek annak idején kellett, hogy együtt legyetek, azt is ilyen sorsszerűnek éri, sőt egy nagyon pozitív élményként van ez még az ő fejében. És a vágyakozásra kérnék szépen, még arra vagyok kíváncsi, hogy mit jelent itt a vágy. Azt, hogy azon gondolkodik, hogy vajon hűséges vagy-e még hozzá. Hogy vajon gondolsz-e még te is rá, és a veszteségre is kérek. A veszteségre.
Hát, amit ő nagy veszteségnek él meg veled kapcsolatban, az, hogy nem, na itt 2 is jött ki, hogy nem tudtok beszélni, és nem is találkoztok túl gyakran, vagy egyáltalán, és ennek a megszűnését ezt éli meg ő, úgyhogy ezt veszteségként. Tehát, hogy ezt ő hiányolja, szeretne többet, de pillanatnyilag úgy érzem, hogy nincsen köztetek semmi ilyen jellegű, se nagyon kommunikáció, se nagyon beszélgetés. Megnézzük, hogy mit érez ő irántad. Vannak-e még irányodva érzései? Ójaj, húha, összekevertem, fordítva raktam vissza a kártyát, és nem is tudom, hogy mikor, illetve tudom az előbb, és úgy kevertem meg, hogy nem láttam, vagy most raktam fordítva. Igen. Fordítva került bele, úgyhogy jó. Tehát azt nézzük meg, hogy milyen érzések vannak benne veled kapcsolatosan. Mit érez ő még irántad? Érez még irántad egyáltalán valamit? Mi az, amit ő irántad érez? Mi az, amit valaha szeretett személy a néző iránt érez? Hát, hogy hányatokra lesz ez igaz, azt nem tudom, de néhány esetben biztosan az. A szenvedélyes szerelmet érez irányatokban, méghozzá olyat, amit annyira szeretne elmondani, hogy szinte belebetegszik a gondolatba, hogy ezt hogyan tudná veled közölni, úgy, hogy közben ő ne sérüljön, és ne legyen arcvesztése. Valahogy most ez így jön, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a kommunikáció. Nem, téged. Hát nincsen nagy bizodalma a tekintetben, hogy ezt a szenvedélyes szerelmét, azt neked el tudná mondani, olyan, mint hogyha a kommunikáció előtt, a veled való kommunikáció előtt, illetve hogy ezt feléd elmondja, előtte egy őrült nagy hegyek és akadályok lennének. Hát akkor így viszont nem véletlen, hogy belebetegszik ennek a gondolatába is, de lássuk akkor a betegségre, hogy mi jön ki. Hát... Ez a mostani élethelyzetéhez kapcsolódó van benne ezek a kétségek, ezek az akadályok, amiket itt az előbb mondtam. Ez miatt bizonytalan, és megint itt van ez a 3 személy, ugye, mint az elején mondtam, tehát a gyermek, az özvegyasszony, köztük a bíró, aki a bizonytalanságot okozza, aki a döntést okoz, vagy aki döntésre kényszeríteni, aki megint csak a karmát jelölheti bizonyos esetekben, tehát amit mondtam, hogy ők hármójuknak most nagyon fontos feladatuk van, és ezt meg kellene oldaniuk. Valahol ezt mélyen ő érzi,
és lehet, hogy például, ha oda visszament, akkor azért ment vissza, mert ő tudja, hogy neki ott dolga van, de nem tudja befejezni, azért, mert ő nem képes rá, azért, mert egyik vagy másik nem engedi neki, mert ők nem képesek megtenni azt, amire szükség lenne a hármójuk között meglévő karma rendezéséhez, de itt nagyon erősen ezt érzem megint, és ő valahogy ezt tudja. És ezért érzi ezt ilyen nagyon betegesnek, és ezért itt megint a lelkész is, tehát ez az egész sor erről beszél, hogy ő valahol mélyen, még ha nem is tudatosan, de a lelke mélyén tudja, hogy neki ott nagyon fontos dolga van, és ő nem beszélhet, nem tehet addig semmit, nem beszélhet a mélységes, mély szerelméről, ameddig azt ő nem rendezi le. Hát akkor megnézzük, hogy azért lesz-e köztetek találkozás vajon a következő 1-2 hétben. Úgy érzékelem én az ő részéről, hogy ő ezt így valahogy tudja, és valamilyen szinten megadta magát az életnek, a sorsnak. Nem azt a küzdést érzem benne, hogy ő ezzel nem akar, hogy ezt ő nem akarja elfogadni, hanem úgy gondolja, hogy legyen meg akkor. Tehát ő azt az elengedést már megtette ezekkel a személyekkel kapcsolatban, hogy akkor, hogy legyen meg a mindenség akarata. De beletörődött, inkább így mondom. Hogy nem tud mit csinálni. Beletörődést érzékelek a részéről. Nagyon. Na, akkor megnézzük azt, hogy ez az ex, ez a következő 1-2 hétben a te irányodban fog-e valamit tenni, tehát mit fog tenni a te irányodban, a néző irányában ez az ex. Mit fog tenni? Hát továbbra is tele lesz kétségekkel, továbbra is a sorsban bízik, hogy találkozás vagy beszélgetés lehet köztetek. Nagyon lelke mélyéből vágyna erre igazából. Nagyon mélyről jön ez a vágy benne. De megkérdezem, hogy mit jelent itt ez az üzenet. Miről beszélne, ha beszélne hozzád? És a találkozásra is kérnék szépen még. Arról beszélne egyébként, ha beszélne veled, hogy vagy a ti kapcsolatotokban voltak hazugságok, és azt ő szeretné azt feldolgozni, elmondani, hogy mi volt az, ami nem volt igaz, vagy a jelenlegi helyzetében, vagy a jelenlegi helyzet az, ami hazugságokra épül, és ezt úgy elmondaná szíve szerint,
és nagyon reménykedik abban, hogy találkozhattok, ez így kijött, de azt is úgy érzi, hogy el lett tőle véve, el lett tőle lopva annak az esélye, hogy ő ezt a mély érzést, ami ott az előbb is kijött veled kapcsolatosan, ezt ő megélhesse. Olyan, minthogyha kivágták volna a szívének azt a részét, ahol még érezni képes. És az nagyon érdekes, most ezt miért így mondom, de azt érzékelem, hogy ő ezt így éli meg, hogy szeretne vele találkozni, nagyon reménykedik, de tulajdonképpen ő meg lett fosztva már attól, hogy ő valaha érezzen, és ezt így tehát, hogy nincs már neki olyan része a szívének, ahova a szerelmet ő el tudná helyezni. Tehát úgy érzi. Ugyanakkor szenvedélyes szerelemmel szeret, tehát valahol mégiscsak van, de ez ilyen ellentmondásként érzem benne. És hát ezek alapján, a lapok alapján nem gondolom, hogy túl sok esetben történne valódi találkozás, vagy valódi beszélgetés. Az sem, hogy ennek a mély érzéseinek hangot adna. Minden esetre ő nagyon, nagyon nehéz helyzetben van, és ha számodra valamilyen szinten fontos még, akkor jó, hogyha ezt így megérted, és még egy, hogy nem attól záródik le egy kapcsolat, hogyha a másik fél elmondja, hogy mit miért tett. Sok esetben mi magunk sem tudjuk, hogy mit miért teszünk, úgyhogy én nekem az a tapasztalatom, hogy arra várni, hogy úgy záródjon le a kapcsolat, hogy elmondja, hogy miért így van, meg mit gondol, ennek úgy nem sok értelme van, itt sem. Mert nem tudják, csak a lapok mutatják, hogy ez nekik égi feladatuk, életfeladatuk, és csak azt tudják, hogy oda kell menniük. Nem értik, nem tudják, hogy miért. A másik két személy sem tudja, hogy miért úgy ragaszkodik, csak azt tudják, hogy nekik valamit ott úgy kell csinálni, ahogy. És ezért bántani, vagy megítélni, vagy szidni, nem tudom. Én tartózkodnék ettől, mert nagyon sokszor nem tudjuk, hogy mit miért csinálunk. Hát remélem, hogy valamit segít számodra, hogyha ezt megnézed. Köszönöm egyébként, hogy megnézed, köszönöm, hogyha megírod, hogy mit jelent ez számodra, és köszönöm, ha lájkolsz, ha nem vagy még feliratkozva, akkor feliratkozol, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!